Hoztam egy érdekes történetet, ugye, amit a 2G, 4G technológia és az azzal kapcsolatos átállás okozott. Történt egyszer egy távfelügyeletnél, hogy arra lett figyelmes a diszpécser, hogy azok a úgynevezett életjelek, ugye, amikor a kapcsolat meglétét vizsgálják a riasztóközpont és a tűzjelző központok közé, azok nem érkeztek meg, tehát hogy egyre több kiesés volt, tehát több percen keresztül, vagy akár egy negyed órán keresztül, aztán ez az idő nőtt, és hosszú ideig csak így egy-két eszköz tudott időnként feljelentkezni, tehát folyamatos problémák voltak. Ugye hát megijedt ez a felügyelet, hogy mi történhetett a hálózatán, mert hát, hogyha közben történik egy valós éles riasztás, akkor arra hogy fog reagálni, és nem értette, hogy mi történt. Elkezdte kideríteni az okokat, hogy mi történhetett. Hát ugye gyanús volt azért a dátum, ebből lehet, ha már most ki fogjátok találni, hogy mi lehetett. Ez szeptember 1-én történt. Következő volt a dolog. Ugye leállították több mint egy éve már a 3G hálózatot, tehát azok a telefonkészülékek, pénztárgépek, villanyórák, amik ezek a technológiákat használják, azok visszaálltak a 2G hálózatra, és azt terhelik azóta. És hát az évnyitóra megjelentek ugye a szülők a sok-sok telefonnal, a sok száz telefonnal, és azok között volt olyan, amelyik ezt a hálózatot foglalta szintén, és annyira kevés volt az adatátviteli csatorna szám azon az adott településen, hogy ez rendesen megakasztotta az átjelzőket, és erre úgy jöttek rá, hogy valamilyen összefüggés lehet, hogy amikor véget ért az évnyitó, és mindenki hazament, és minden fénykép elküldődött a felhőbe, akkor visszaállt a szolgáltatás, tehát helyreállt a dolognak. Akkor erre nagyon megörült a távféletnek az üzemeltetője, hogy akkor most itt ez lement ez a dolog, bár még akkor sem tudta ezt az összefüggést, csak azt látta, hogy történt valami, véget ért valami, és utána újra működnek a dolgok, és másnap újra lejátszódott ez a dolog. Hát ez azért történhetett, mert pont nyár volt az, amikor az a szolgáltató kivezette ezt a szolgáltatást, és neki olyan kártyái voltak, tehát olyan berendezések üzemeltek egyrészt, amik ugye ezen a hálózaton voltak, és azt a rendszert kezdték el terhelni, amit ott közösen két szolgáltató üzemeltetett, tehát megették azt az effektív adatátviteli csatornát, amin át tudott volna menni a jelzés, illetve ezek a tesztjelzések. És hát ő neki így jött a késztetés arra, hogy ki kell cserélni az átjelző eszközöket 2G-ről 4G-re, mert hogy egy ilyen terhelés esetén a hálózat nem tudta 100%-osan ezt az adatátvitelt létrehozni. Egyébként ezt a jelenséget akkor is észrevetitek, hogyha elmentek egy nagyobb rendezvényre, tehát akár egy koncertre például, vagy egy olyan nagyobb szabadtéri eseményre, ahol sok készülék jelenik meg egyszerre, ott nem áll annyi átviteli csatorna, nevezzük így egyébként, nem teljesen ez a legjobb kifejezés erre, de hogy nem áll rendelkezésre annyi csatorna, mint annyi készülékkel próbálnak ott streamelni, videózni, live-ozni, ezt tudja azért terhelni a hálózatot. És hogyha valaki még régebbi telefonokra is emlékszik, tehát például ezekre a telefonokra, amik voltak régebben, az tudja azt, hogy szilveszterkor, karácsonykor, vagy valamilyen kiemelt ünnep alkalmával hosszú percekig tartott, mire egyáltalán telefonálni tudott mondjuk éjfél után, hogy ehhez kötődött az esemény, vagy karácsonykor az ünnepekkor, mire egy SMS átment. Tehát ezek mind-mind mutatták azt, hogy adott esetben egy hálózati terheltség akkor, hogyha sok készülék jelenik meg, vagy sok igény van arra, hogy kommunikáljunk, akkor az milyen következményekkel jár. Ezért jó egyébként a 4G LTE hálózat, hiszen ott sokszoros áll rendelkezésre, tehát sokkal több 4G technológiát használó telefon, meg még újabbak, mert ugye van már a 4G-nél is újabb, tehát sokkal jobbak ezek a készülékek ilyen tekintetben. Pont ezért egyébként azt lehet mondani, hogy biztonságosabbá válik az a átjelző eszköz, amelyik már az új 4G technológiát használja, hiszen nem kell annyira osztozkodni a hálózaton, és az a nagyon kicsi adatmennyiség, ami egy átjelzés során vagy egy vezérlés során keletkezik, az tényleg nagyon gyorsan és biztosan fog tudni átmenni ezekkel az új átjelző eszközökkel.